Itt áll a hajó orrán, és valahogy annyira hozzátartozik ehhez a hajóhoz, mintha egy része lenne. Én gondolom, hogy egy kisfiúkori álma vált valóra, hajós kapitány lett. Hát hajós kapitányi álmom soha nem volt. Én tulajdonképpen közlekedési szakember lettem. 1951-től a Magyar Államvasutakat szolgáltam a Miskolci MÁV igazgatóságban, mint mondtam 1990-ig, de hát a közlekedés. Egyaránt mindegy, hogy levegőben, szárazföldön, közúton, vasúton, a lényeg ugyanaz. A törekvésem személy szerint az, hogy az utazóközönség jól érezze magát, kellemes helyet biztosítsunk, kultúrát, körülményeket biztosítsunk, jó hangulat legyen. Hogy telepedett le Tiszacsegén? 1990. szeptember 30-án vonultam nyugdíjba MÁV igazgatóságból, és mivel a családom, feleségem és fiam egyaránt víz- és napimárók vagyunk, kerestem az országban azt a helyet, ahol életem hátralévő szakaszát a legkellemesebben el tudnám tölteni. Így találtam rá Tiszacsegére, és most már meggyőződésem, miután esztendők óta itt élem az életemet a családommal, a feleségemmel, legalábbis tavasztól őszig minden nyáron, ettől kellemesebb, szebb helyet az országban sehol nem találhattam volna, hiszen itt van a szélesre duzzadtott, gyönyörű Tisza, itt van a hozzácsatlakozó